Sziasztok mindenkinek! Végre itt van az új recept videó, a Kislahely, a lotarigai lepény. Egy tipikus esti étel. Kezdjük 200 g szalonakockával, egy porréhagymával és egy finom vágott hagymával. Ez a recept a Lorraine-ból származik, egy francia régióból, amely szorosan kapcsolódik Magyarország történelméhez. Gondoljunk csak a budai csatára, Mária Terézia fejére, első Ferenc császára, vagy az Ederényi barokk kastélyra, amely Észak-Magyarország egyik csodája. Most megpuhítunk 150 g vajat, hozzáadunk egy teáskanál sót, majd 300 g lisztet, és elkeverjük. A kész, beletesszük a sütőformába, ezután a puha, de nem borvasztott vajjal dolgozunk tovább. Ma Adrien segít nekem a videó elkészítésében. Ő nagyra gondolja a croque monsieurnek, vagyis a francia aperitifoknak. Most pedig jöhet a dagasztás. Egyenletesen kell összekeverni az alapanyagokat, hogy homogén tesztet kapjuk. Ez a recept legszórakoztatóbb része. Ha a teszta túl száraz lesz, egy kis vizet adok hozzá. Csak annyit, hogy kissé megpuhuljon. Amikor kezd ragacsossá válni, jó. Most kinyújtjuk a tesztát. Egy kis lisztet szórok alá, hogy ne ragadjon. Lassan kell dolgozni, nem szabad túl erősen nyomni. Megpróbálom a sütőformához igazítani a méretet. Ez a teszta a híres pâte brisée, vagyis porhányos teszta. Egyszerű és finom. Ha a teszta már nagyobb, mint a forma, ráteszünk a formát, majd megfordítjuk. Így elkerülhetjük, hogy elszakadjon, amikor behelyezzük. Még így sem tökéletes, ezért kézzel igazítom a helyére. Most már készen áll, és csak a történékre vár. A második kisebb iszik egy kortyot, akár csak az apja aperitifben közben. Most jöhet a sütés. Először megpirítom a szalonnát. A második kisebb természetesen figyel minden egyes lepést. És amikor már elég zsírt engedett ki, hozzáadom a porréhagymát és a hagymát. Az eredeti receptben ezek nincsenek benne, de szerintem sokkal ízletesebb lesz így. A hagyma és a porréhagyma mehet is a serpenyőbe, és megkeverem. Ez talán a francia carbonara emlékeztet titeket, ez egyébként a legnehezebb videó. Mindig jól látni, ahogy az alapanyagot sülnek. Most jöhet a tejszínes keverék. Egy tárban felverek 3 tojást, majd hozzáadom a tejszínt. Általában 20 centi tejet és 20 centi tejszínt szoktam használni, de már csak tejszínt teszek bele. A mennyiség a sütőforma méretétől is függ. Egy kevés szerencséndiót is adok hozzá, az az egyik titka ennek a receptnek. Az egészet jól összekeverem, majd beleöntöm a sült szalonnát. Ne féljetek a kisült zsíradékot is beletenni, semmi sem maradjon a serpenyőben. Egy kis keverés, és már kész is. Egy másik tipp, szurkáljunk apró lyukokat a tésztába egy vilával. Ez segíti az egyenletesebb sütést, és a gyerekeknek is jó munka. Persze attól függ, hogy mennyire fáradt. Most rántom a tejszínes keveréket a tésztára, és egyenletesen eloszlatom. Lassan öntöm, majd elrendezem a szalonnadarabokat, hogy mindenhova jusson. Óvatosan kell dolgozni, hogy ne fogyjunk ki. Egy utolsó tipp, igen megint, egy kevés reszel sajtot szorok a tetejére. Nem a sajtíze miatt, hanem azért, hogy a töltelék nem maradjon túl súlyos. Sütés után a kisnek szilárdnak kell lennie. Na, most már mehet a sütőbe. 180 fokon sütöm legalább 40 percig, és íme a végeredmény. Nézzetek meg a tetejét, pont tökéletesen sült. Egy kis salátával ideális fogás. Köszönöm, hogy követetek ezt a receptet.
és nem sokára.